Amigas, amigos, Roberto por mi intermedio, como todos los domingos a esta hora, les da la muy bienvenida. Estos momentos serán para el disfrute de todos ustedes, integrantes del Club de los Abuelos. A disfrutar, a bailar. La música, la pista y el baile es de todos ustedes. A bailar y a divertirse, como solo ustedes saben hacerlo. Ezt a filmet néhány lelkes fiatal készítette, amelynek főszereplője Szőlősi András táncos koreográfus, aki néptáncosként kezdte pályafutását, majd megismerkedett a tangóval. A film a fiatal táncost kíséri felfedező útján, aki a montevideói idős emberek tangótáncán keresztül szeretné a tangó lényegét megértetni. Egy montevideói klub életébe kapunk betekintést, ahol vasárnaponként összejönnek a nagymamák és a nagypapák. A filmből kiderül, hogy ezek a délutánok az idős embereknek miért fontosak. A tánc olyan erőket szabadít fel, ami az életminőségüket javítja, a közösségi összetartozást erősíti. Ez a film adta az ötletet Barta Katalinnak és Hartmann Hildának, hogy Vasárnapozás hétfőn címmel új programsorozatot indítsanak a Barabás villában. Stúdiónk vendége Barta Katalin, a program szervezője. Már október 7-én volt egy filmvetítés, Vasárnapozás hétfőn címmel. Hogy gondolják a folytatást, és kiknek szól? Szeretettel köszöntöm a nézőket. Igen, októberben elindultunk egy filmvetítéssel, akkor még mint egyszeri programot terveztük, és aztán ennek a sikerén felbuzdulva tervezzük, hogy mostantól viszont egy sorozatot szeretnénk indítani. Vasárnapozás hétfőn címmel indult, illetve címmel hirdettük meg azt az eseményt, ugyanis a Barabás villát hétfőn tudjuk megkapni erre az alkalomra, viszont a Domingue Ando Vasárnapozás című filmnek a vetítése volt hétfőn. És mivel ebből a programból indultunk ki, ezért a sorozatnak is aztán ez lesz a címe, Vasárnapozás hétfőn. A vasárnapozás az egy montevideói szokás, és erről készült egy dokumentumfilm uruguayi rendezésben, de Szőlősi András magyar táncos főszereplésével, aki is néptáncosként indult, de tangóval folytatta, és a film az ő szemén keresztül mutatja be ezt a szokást, ahol nagymamák és nagypapák jönnek össze vasárnap délutánonként, innen is a címe, azért, hogy tangózzanak. Ez tulajdonképpen így első mondásra csak a tangósokat érdekelte volna, de nekem annyira megtetszett, illetve Hartmann Hildának is, aki a barabás kluboknak a vezetője, maga ez a gondolat, amit a film bemutat, hogy innen indult, hogy akkor ezt próbáljuk meg itteni viszonylatokban megvalósítani. A film ezt a szokást mutatja be, ahol az idős emberek azért jönnek össze, hogy a korukról, az ügyes-bajos hétköznapi dolgaikról, mindenről megfeledkezve találkozzanak egymással és tangót táncoljanak. És ezt olyan szépen beszélgetések formájában kirajzolja a film, hogy mit jelent ezeknek az embereknek ez a klub, hogy ez nagyon megtetszett nekünk, és szeretnénk, hogyha a Barabás villa látogatói is részt vehetnének egy ilyen élményben.
A tangó az tulajdonképpen egy néptánc, ugye egy városi néptánc, de azt hiszem az egyetlen olyan, ami korhatár nélkül ajánlható. Fiatalok is, idősek is egyaránt élvezettel tudják táncolni, ugyanis nem a lépések bonyolultsága a lényege, hanem az az egymásra figyelés, amire egyébként meg mindenkinek nagy hiánya van így a jelenlegi környezetben. És a legtöbbet egyébként, amit egymásnak tudni adunk, az éppen az a figyelem, ami teljesen abban a pillanatban, abban a 3 percben, amíg egy szám tart, a másikra fordítunk vagy áldozunk. Mi a helyzet azokkal, akiknek nincsen párjuk esetleg? Ők is elmehetnek ebbe a klubba, vagy ők csak nézők lehetnek? A tangónak pont az egyik másik lényege, hogy ez nem összeszokott partnerekhez kötött. Ha összeszokott partnerek mennek el akár egy tangó órára is, de különösen egy milongára, tangó táncházba, akkor ők is váltják a partnereket. Természetesen gyakorolni jó, ha az embernek van egy társa, akivel esetleg milongán kívül vagy órán kívül is meg tudja tenni, de a milongán kifejezetten úgy vannak összeállítva a zenék, hogy úgynevezett tandákba rendezve, azaz 3-4 szám, kb. 10 perces tandák tartoznak össze, amikor azt táncolja egy partnerrel mindenki, utána van egy kortina, ami ilyen elválasztó zene, ami határozottan elkülönül, tehát akkor az arra van, hogy akkor megköszönik a párok egymásnak, és mindenki megy a helyére, és utána új párral fogja a következőt táncolni. Tehát egyáltalán nem partnerfüggő, hanem pont az az érdekessége, vagy pont az a különlegessége, hogy az ember megkeresi azt az állapotot, ahogy rá tud hangolódni a másikra, minden tandán másik valakire. És szerintem ez az egyik olyan momentum, ami a legtöbbet adja, lelkileg, szellemileg is. Tehát ez nem egy fizikai tevékenység, hanem egy olyan dolog, ami lelkileg, szellemileg egyaránt felfrissíti az embert. Egyébként meg fizikailag is kondícióban tart, vagy akár javítja azt. Tehát a magam tapasztalatából én nem egész egy éve kezdtem el táncolni, mármint hogy tangót táncolni, és fizikailag is, de úgy érzem, hogy lelki-szellemi kondíciómban is jobb állapotban vagyok, mint mondjuk egy évvel ezelőtt. Cómica, porque si se quiere es cómica. A mí me dijeron que bailo muy similar al baile que se hacía en la época que bailaba Gardel con Tito Luciardo. Es un baile, claro, yo lo aprendí a hacer, fíjate. Yo lo aprendí hace 60 años, claro, en aquella época se bailaba distinto. Y bueno, y ahí sigo mi marcha gloriosa. Y nunca más cambié, ya te digo, yo nunca bailé así con compañera, nunca tuve. Fija, ¿no? Entonces, diablo, todavía te tenés que esmerar más y te tenés que hacer más porque tenés que sacar su una. Y, por ejemplo, hay casos de que vos, por ejemplo, bailás con una y sacás X pasos. Y con la que bailás con la otra, esos pasos no los sacaste, sacás otros. No sé si es por el estilo de la que vos llevás, que vos la querés llevar a un lado y no va, y llevas a otra y no va, y la otra hace de otra manera. No sé, a mí me ha sucedido eso. Gracias, señor. Muy bien. ¿Qué te voy a decir? Yo no sé, yo no puedo juzgarme los años que tengo. Me tienen que juzgar a mí lo que me ven. Pues yo no me puedo juzgar los años, ¿te das cuenta? Yo sé que yo trato de hacer lo posible, pero ya poco a poco, ya no es como en otras épocas, ¿no? Pero, en fin, yo no bailo para lucirme para los demás, yo bailo sintiendo yo. Yo lo que bailo lo siento cuando bailo, no muevo los pies por moverlo, no, yo lo bailo sintiendo. Hay tango que lo bailas sintiendo, al que le guste y que lo haga en forma, yo qué sé cómo te voy a decir, no sé, sentimental no le podés poner,
Pero hay tangos que hay momentos que te puede llegar al sentimentalismo un tango. Hay muchos tangos que te llegan al sentimentalismo, por la misma letra de ellos, o de repente por la persona que tenés contigo, también te sirve. Repetido naufragio de tus besos, que por sabido no ha dejado de sangrar. El bailarín que baila contigo te ayuda y te lleva a esos momentos. Y cuando él siente y vos sentís que él está sintiendo el tango, entonces hay una retroalimentación. Porque vos sentís que él está sintiendo esa música. Vos acompañás esa música y ese movimiento. Y él siente a su vez que vos lo acompañás. Entonces cuando se da eso, ahí entonces es una especie de burbuja, te diría yo, ¿no? Y en tu partida las estrellas no estarán, lo encontrarás en la caída de un consuelo y en el desvelo ni una noche para más. Sino que cuando bailas con ella y tiene un cuerpo y una mente que la tocas para este lado, la tocas para el otro, haces un corte, haces una quebrada, haces un 8, entonces ahí es cuando vos especialidad la mujer que te gusta para bailar, pero no para amar. El baile se ama, pero amas a esa mujer por el baile. Después que se termina el baile, bueno, se terminó. Si la música linda y la compañera baila bien, que vos la haces girar, entonces vos no sentís otra cosa, te perfeccionás en eso y lo vas haciendo. Vos no mirás para el costado. ¿Para qué vas a mirar para el costado? Para lo que piensa el otro. Es lo que pienso yo cuando yo estoy bailando con esa compañera. La corbata debe llevarse bien llevadita, bien apretado, porque el cuello es limpito. Y a veces si la pones y ya un poquito te está ahorcando. A mí al menos sí, porque yo giro muy rápido con la mente. Entonces la mente mía corre. Entonces yo ya la corbata cuando la tuve un minuto la tiré, porque ya se me mojó todo. Ya no la quiero. Quiero lo que hago yo en ese baile, en ese que yo salgo a bailar. Ennek a programnak akkor tulajdonképpen az is a célja, hogy a közösségépítés mellett az időseknek lelki frissességet adjon? Igen, nem csak lelki, tehát ez egy fizikai, lelki, szellemi, tulajdonképpen így az ember egységében fejleszti. És nem csak az idősek, tehát időseknek is ajánlom nagy szeretettel, de a fiataloknak pláne, tehát azért pláne, mert nekik esetleg több idejük lesz még majd tangózni, tehát érdemes minél korábban megtanulni, mint ahogy mondjuk Uruguayban, Montevideóban ez természetes, hogy fiatalkoruk óta tudnak táncolni, tangózni. Itt Magyarországon, budapesti viszonylatokban még nem, bár egyébként egyre többen és egyre nagyobb a tangos közönség. Ha jól tudom, ezek a programok nem csak táncolásból állnak, hanem előadások is lesznek előtte, illetve táncoktatás is azoknak, akik még nem tudják, hogy kell tangót táncolni. Hogy fog kinézni egy ilyen program, egy ilyen délután, este? Igen, miután ugye itt azért ezt budapesti viszonylatokra szeretnénk alkalmazni, tehát azt úgy szeretnénk meghonosítani, hogy itt legyen élvezetes és hasznos azoknak, akik eljönnek rá. Ezért azt gondoltuk, hogy egy bevezetéskép mindenképpen lenne minden alkalommal egy beszélgetés. Egy kicsit ráhangolódás, egy kicsit megértése vagy közelkerülés a dologhoz. Hogy mi is ez, hogy tangó, hiszen Montevideóban ez természetes mindenkinek, itt nem. Tehát ezért úgy terveztük, hogy minden alkalommal meghívunk egy-egy orvost, pszichológus, boldogságkutatót, zenészt, különböző szakterületeknek a képviselőit, akik egyrészt a maguk szakterülete felől, kívülről, másrészt viszont személyes tapasztalatból, tehát személyes tangós élmények alapján tudnak beszélni a dologról. Én is végül is, így kerültem a dologhoz közel. Én ugye játszok tangó zenét régóta, de a zenekarunkkal, a tangóharmoni zenekarral, itt a Barabás Villában is volt koncertünk, de igazán közel azóta kerültem hozzá, amióta elkezdtem táncolni. A tangó nagyon sok energiát mozgat, fizikai, szellemi, lelki energiákat, és ezt ha az ember csinálja, táncolja, gyakorolja, akkor önkéntelenül is alkalmazza, és ez segítséget ad
más területeken is. Ha meg érdekli egy kicsit, akkor ebben lehet tudatosodni, és igazából szeretnénk, hogyha ezek a beszélgetések ebben is segítenének, mert minél tudatosabb, tehát én azt gondolom, hogy az embert nagyon sokban segíti az, hogyha egy dologra tudatosan tud ránézni. És legalábbis a saját tapasztalatomból ezt tudtam használni. A program úgy fog kinézni, hogy minden hónap első hétfőjén 7 órakor lesz ez a beszélgetés, majd 8 órakor a tangó tanítás, és 9 órakor a táncház. Meddig vannak nyitva a kapuk, illetve hány főt tudnak befogadni, akit meg tudnak tanítani táncolni, vagy a táncházban részt tudnak venni? Hát 7 órakor a beszélgetés a villa épületében lesz, ide körülbelül 40 fő fér be kényelmesen, bár egyébként még a másik 2 termet is hozzá lehet nyitni, ha akkora lenne az érdeklődés, de ez egy olyan létszám, ahol még közvetlenül és kellemesen lehet beszélgetni. Ugyanis én azért azt szeretném, hogyha ez nem egy ilyen előadás forma lenne, hanem egy beszélgetés, ahol viszont nem csak én kérdezek, hanem a vendégek, a közönség is. Tehát a beszélgetés része az mindenképpen a villában lesz. A tánctanítás is. Itt nem egy nagy komoly táncórát képzeltünk el. A montevideói filmből kiderül, hogy nagyon egyszerű alap mozgáskészlettel el lehet indulni tangózni. Pontosabban ott már az érdekes, hogy ott nem még, hanem már egy letisztult és egyszerű mozgáskészlettel tangóznak. Tehát ők valamikor táncoltak bonyolult lépésekkel vagy figurákkal is, de nincs szükség rá. Tehát az, ami igazán élményt ad, ahhoz nem kell sok évig tanult figurákkal brillírozni. Tehát nagyon egyszerű, és végül is hát körülbelül egy órás tánctanítást terveztünk azoknak, akik még nem találkoztak, vagy csak keveset foglalkoztak tangóval, és utána viszont átmegyünk a rendezvényterembe, ami nagyobb, tehát oda 100-120 fő is beférne, és maga a milonga, hát így hívják azt, ami tangó táncház, vagy tangó ösztánc tulajdonképpen, az éjfélig tart, 9-től éjfélig, ahová szeretettel várjuk a 7 órától már ott lévő vendégeket is, de oda már becsatlakozhatnak azok is, akik már régóta tangóznak, nem most fogják megtanulni, viszont rendszeresen és szívesen járnak milongákra. Damas y caballeros, tengan ustedes muy buenas tardes. Muchísimo gusto. Llega para ustedes el último representante del tango del ayer, el maestro oriental Miguel Villaboas, al frente de su gran orquesta típica. Vamos a comenzar con un bonito vals que es precisamente de la autoría del maestro Miguel Villaboas. Lo tituló Un vals para mi madre. Parece que va soñando, que el cielo es chico para vos. Esos 3 minutos que tiene la música no se terminan nunca, que son interminables. Así que sos La mente sigue dándole. El corazón te ayuda a que la mente piense bastante, porque mientras que no sienta nada, pasa a toda velocidad. Élő zenével kell elképzelnünk ezt a táncházat?
Most nem, tehát alapvetően nem élő zenével tervezzük, de azért én biztos, hogy nem fogom megállni, hogy azért egy-egy alkalommal, amikor lehetőségünk lesz rá, akkor a zenekar akkor biztos, hogy fog játszani. Az első 2 programot tudjuk eddig, a novemberit és a decemberit. Hogy képzelik el a folytatást, illetve megvárják-e, hogy mekkora lesz az érdeklődés, és ahhoz mérten lesz folytatás, vagy mindenképpen szeretnék ezt csinálni? Én azt gondolom, hogy miután ez most egy új sorozatként indul, és nagyon reméljük, hogy már az elején is lesz nagy érdeklődés, de nem szeretném ettől függővé tenni a folytatást, hanem szeretnénk, hogyha ez tényleg egy rendszeres klubbá tudná kinőni magát, hasonlóképpen, mint ahogy mondta a videóban, ahova testi, lelki, szellemi felüldülésért jönnek az emberek, és ha valamikor nem tudnak jönni, akkor tudják, hogy mikor számíthatnak a következőre, ezért is találta ki Hilda így, hogy minden első hétfő legyen, mert ez egy kiszámítható, és erre lehet hosszabb távon számítani, hogy ez lesz. Részben köszönhetően a villa, illetve hát az önkormányzatnak, hogy ez rendelkezésünkre áll, részben pedig hát igyekszünk azért más támogatást is kapni hozzá, hogy ennek a folyamatossága biztosított legyen. Az első alkalomnak tudjuk az előadóját, dr. Tarlósi Csaba, fülorgégész és plastikai sebész, München mellett vezetett egy klinikát, és hát ő is saját tapasztalatból is beszél a tangóról, hiszen pár évvel ezelőtt úgy találkozott vele, hogy mesélte, hogy egy elég nehéz élethelyzetében volt, és ez segített neki ezen túljutni, és aztán utólag kezdett el gondolkodni rajta, hogy miért is, és hogyan, és hát ezt próbálja egy kicsit így orvosi szemmel is körüljárni, így az 5 érzékszerven keresztül, hogy igazából miért is jó a tangó. És hát minket is ez érdekel, mert én csak érzem magamon, hogy jó, de érdekel, hogy mondjuk orvosi szemmel ezt hogy lehet leírni. Illetve én azt gondolom, hogy kaphatunk tőle majd néhány olyan tanácsot is, amit érdemes lesz megfontolni, hiszen hát ő is aktívan tangózik, tehát úgy tangos szemmel, mint egyszerűen csak egy emberi szemmel, aki egy orvos segítségét tudja kapni, mert sokszor van, hogy érzek valamit, de én nem is tudom megfogalmazni sem. És én remélem, hogy Csabától egy csomó ilyen megfogalmazást fogunk most majd kapni. Köszönjük szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Az első vasárnapozás hétfőn, november 4-én lesz 19 órakor a Barabás villában. Köszönöm a figyelmüket! Me preguntaron qué es tango y les voy a responder. Tango, según mi entender, es el suburbio y el centro. Es pena que lleva dentro el que sufre por querer. Es lágrima de mujer, herida que el pecho ha abierto, es sueño que se hace cierto, peso de la piba fiel y la emoción de Gardel que aunque se ha ido, no ha muerto. Tango es ternura de madre para quien no hay hijo malo, es humilde cruz de palo, reto, altanero y compadre. Es fuelle que donde cuadre con sus notas se hace llanto. La patria, nuestro querido Uruguay, la patria que amamos tanto, y esta música que invita de la inmortal comparsita, para mí, eso es el tango.
Thank you.